újabb gyermeke született a műhelyemnek, ennek a Tiguannak a személyében. 2 éves autó, nagyon rossz állapotban érkezett, aztán a végére csak sikerült összehozni egy olyan állapotra, amit szerintem az autó tulajdonosa is elvárt. Igazi különlegessége ennek az egész történetnek az, hogy megkapta az autó a Modesta termékcsaládnak Non Plus Ultra bevonatát, a Nano Titanium bevonatot, azaz a BC04-es bevonatot. A legnagyobb különlegessége ennek az egész bevonatnak, hogy nem a megszokott módon kell telepíteni, hanem úgymond ez egy nedves telepítésű bevonat, annyira masszív, hogy egyszerűen máshogy nem lehet kivitelezni a bevonatnak a telepítését. A víz ugye egy ilyen katalizátor szerepet tölt be és lubrikáns szerepet tölt be a bevonat telepítése során, mert akár ugye azt a 2-3-4 mikron vastagságot is el lehet érni magával a bevonattal, és hogyha ugye ez a bevonat szárazon települne fel az autónak a felületére, akkor totálisan eltávolíthatatlan lenne az autó felületéről.